Én igazából csak az elején egy kicsit szeretnék nektek sztorizni, elmesélni a saját kis történetemet, hogy jöttem ebbe az üzletbe, és hogy találkoztam ezzel az egésszel. At the very beginning, I would like to tell you a few stories. I would like to tell you how I came into this business. Én eredetileg civilben, én hagyományosan kereskedő voltam, háromfajta magánvállalkozásom volt, és kereskedelemmel foglalkoztam. At the beginning, I had my own business, 3 different kind of businesses. I was doing trade. I sold products. 8 év alatt fölépítettem egy komoly kis vállalkozást, egész komoly forgalmakkal. I have reached quite substantial turnover with these businesses. És utána a végén hátradőltem, azt hittem, hogy én már mindent jól csinálok. Menedzser üzemmódba raktam oda. At the end, I turned to so-called manager business mode, which meant I leaned back because I thought I'm doing everything quite well. És itt magas egzisztenciából nagyon mélyre lezuhantam. And from the high podest, from the high income, high level of life, I fall quite deep. És ez olyan szinten, hogy több százezer euró mínuszom lett, tehát eladósodtam. This meant actually that I have reached a debt of several hundred thousand euros. És akkor engem megtalált a Kovács Attila, aki egy évvel korábban ment tönkre, mint én. That was the time when Attila Kovács, National Vice President Hungary, found me. He went 1 year earlier bankrupt than me. És mint a két csődbe ment ember, néha havonta egyszer találkoztunk, és adott nekem egy jó tanácsot, hogy gyere itt, ez a Wellstar, ez egy nagyon jó üzlet. And we, the 2 bankrupt people, met from 1 to month every time. And once he gave me the advice, come on, there is Wellstar, let's try it. Én nagyon könnyű falat voltam, mert másfél évig nemet mondtam. It was not easy for him to convince me, because for 1.5 years I told him always no. A másfél év után adtam be neki az igen, mert én nem ismertem a multilevel marketinges üzleteket, nem tudtam, hogy ez hogyan működik. Azt hittem, hogy ez egy illegális üzlet, azt hittem, hogy ez nem működik. Nem láttam benne a stabilitást, nem láttam, hogy miből lesz itt a pénz. I didn't knew MLM, multi-level marketing, before. That was the main reason why I told him no. I thought this is something illegal, something not normal. I have not seen the business potential of this kind of business, so I always rejected. Abszolút bizalmatlan voltam az egész üzlettel kapcsolatban. I was very cautious about this kind of business at all. De mikor már nagyon-nagyon rosszul ment a szekér, tehát az életünk már nagyon nehézé vált, és már a lakásomat is ki kellett adni, hogy tudjam fizetni a törlesztő részleteket, hogy ne kerüljünk az utcára. When my life became very bad, really, I was very poor. I had to rent out my own flat where I was living, so I was able to pay the installments. Then I said, yeah, actually, you don't have to lose anything. És akkor Attila nagyon rafinált módon, amikor látta, hogy nálam nem ért célba, akkor a feleségemen keresztül közelített. Mondta, hogy Gyöngyvér, mondd meg a Robinak, hogy ez egy jó üzlet, és vágjon bele, és a feleségem szavára belevágtam. By that time, Attila has already realized that he cannot convince me personally, so he turned to my wife. And he convinced my wife that she convinces me that I start with this business. És kötöttem magammal egy megállapodást belül, egy saját magammal egy szerződés, egy iratlan szerződés, hogy adok magamnak 3 hónapot. Hogyha keresek rendes pénzt, akkor maradok, ha nem keresek rendes pénzt, akkor soha többet az életemben multilevel marketingen nem foglalkozok. I have made a contract with myself, internal contract agreement. I have told to myself, if in 3 months you make decent money with this business, then you stay with it. But if in 3 months you don't make the big business, then forget about MLM marketing at all. Ez biztos. Jó, és akkor belevágtam az üzletbe, és őszinte leszek veled, én szégyeltem ezt az üzletet. Tehát szégyeltem, hogy ilyen üzlettel foglalkozok, mert előtte főnök voltam, 27 üzletkötőm volt, 60 milliós készlete, árukészletem volt. Tehát én voltam egy társadalmi státuszban, amihez képest azt mondtam, hogy ennél lejjebb már csak a porszívó ügynök van. I was very embarrassed, I must tell you, when I have started with this business. Before I started MLM, I was a manager, a leading personality. I had my own company, I had 60 people working with me, I had a huge turnover for a private person in Hungary.
So I was a well-known man. For me, starting MLM business was something. This is just a little bit below, above the real agent who goes from door to door. És akkor elkezdtem dolgozni, és az első hónap után hazavittem az első jutalékomat, első fizetésemet. Nagyon komoly jutalékom volt, 95,38 €, sose fogom elfelejteni ezt a magas összeget. When the first month was over, I took my salary, so to speak. The first salary I have received, it was a huge amount, surprising. 95,38 €. I will never forget this first month's income. Mikor hazamentem, a feleségem nagyon boldog volt, mert azt mondta, hogy ez egy napi pénzed, belejöttél az üzletbe. When I got home, my wife was very, very lucky. She said, "One day, so much money. This is really nice." Mondtam neki, hogy ez egy havi pénz, tehát nem fedezte a telefonköltségemet, az üzemanyagköltséget, semmit. És akkor a feleségem odahozta a sárga csekkeket, egy kiteregett, azt mondja, akkor Robi, akkor kártyázunk egyet, húzz egyet, melyiket fizessük ki. When I told her that this is 1 month's income and not 1 day's income, she was quite disappointed and said, okay, she brought me all the checks from the last month, the unpaid checks, and she opened them like a pack of cards and said, okay, Robbie, let's start to play cards. Pick one which we will pay. The rest will remain unpaid. Jó, és akkor gyakorlatilag azt mondtam, hogy jó, Robi, ezt most már komolyan kell venned, mert a gyerekeimnek a sorsa múlik rajta, úgyhogy most elkezdem csinálni rendesen. És Attila elhívott egy rendezvényre Budapesten. And I told myself, Robbie, this is the time you have to really put yourself into it. You have to start and take it seriously. You have to move on. This is no way you can get around. So I said to Attila, who took me to an event, okay, let's go to Budapest. És ott éppen akkor született egy ambassador házas pár, Kovács Péternek hívták őket, és én a leghátsó sorban ültem, a jobb hátsó szélen, hogyha esetleg be akarják zárni az ajtót, hogy én ki tudjak menekülni. At this event, we had an ambassador couple there, Kovács Péter and his wife, and at the event, I was sitting in the last row, very, very close to the door. So in the moment when they try to close the door, I can get off. És akkor, mikor láttam, hogy fölmentek a színpadra, és az ambassador házaspár elsírta magát. When I was there and I saw that they go to the stage and they started to cry from happiness. És azt mondtam, hogy ez milyen szörnyű dolog, mekkora ciki dolog az, hogy fölmegy a színpadra egy férfi, és ott bőg. And I said to myself, this is really embarrassing, come on. A man goes to the stage and starts to cry. Oh, come on, no. És utána azt mondtam magamban, hogy a sír az két dolgot jelenthet. Then I started to think about it and I said to myself, if he starts to cry, that can mean 2 things. Az egyik, hogy nagyon komolyan dolgozhatott azért, hogy ezt elérje. One is that he was putting very, very much effort, a lot of work into it to reach this position. És azért van ez a nagy katarzis. A másik valószínűleg rohadt sok pénzről lehet szó. And this is a huge relief for him that he has reached it. And the other one is, it's a huge bunch of money. És akkor én a szünetbe kilopoztam, és megvártam, míg a Kovács Péter elmegy WC-re. Then when the first break was on, I went out of the door and I was waiting for this guy, for Peter, that he goes to the toilet. És éppen készült végezni a dolgát, és oda mentem hozzá. He started to finish his job at the toilet, and then I went to him. És mondtam neki, hogy ne haragudj, semmi buzulás, csak azt szeretném megkérdezni, hogy mennyit kerestél a múlt hónapban. And I told him, this has nothing to do with homosexuality, that I'm approaching you, and just want to know how much have you earned in the last month. És azt mondta, hogy 36 000, így mondta csak. And then he said 36,000. De mondom, 36 000 mit? I asked him 36,000 what? Azt mondja, hogy eurót. 36,000 euro. És akkor lesápadtam. I turned pale. Azt mondja, hogy mit kell ezért csinálni? And I asked him, what do you have to do for this kind of money? Reggeltől estig pofázni emberekkel. And then he told me, talk to people from the early morning to the late evening. De mondom, ezen kívül mit kell csinálni emberekkel? Yes, but beside this, what do you have to do for this? Na most ezt kell csinálni. Nothing else, just talk. És azt mondja, ezért fizetnek 36 000 eurót? I asked him, for this you got 36,000 euros. Azt én is meg tudom csinálni. I can do that myself.
És akkor fölébredt bennem az oroszlán és a büszkeség. And then the pride and the lion awaken in me. És azt mondtam, hogy ezek már biztos, hogy elfáradtak, meg hogyha ilyen sokat keres valaki, akkor hétvégén biztos nem fog dolgozni. And then I said to myself, okay, this guy earns a lot of money. This guy works a lot. So in the weekend he must be tired. So I start. És akkor egyszer otthon egy papíron elkezdtem számolni, hogy mennyit vesztek azzal, vagy mennyit nyerek azzal, hogyha a hétvégéken is dolgozok, mert ők már biztos, hogy pihengetnek a hétvégén, mert én azt mondtam, hogy hogyha valamit is csinálok, akkor én a legelső szeretnék lenni. Mert hogyha tudom, hogyha valamiben legjobb vagyok, akkor mindig lesz pénzem. Then I started to do my calculations for myself, and I said, he surely has worked a lot, he must be tired, so he doesn't work on the weekend. I will work on the weekend, which means I will earn a lot of more money than he will earn, because when I start to do something, I always decide it has to be done 110%, so I have to be the first one at all. És akkor megbeszéltem a feleségemmel, hazamentem, hogy én a hétvégékkel nagyon sokat nyerek, kb. 40%-kal nagyobb lesz a teljesítményem, a multiplikáció által ez még felhatványozódik, és valószínűleg egy éven belül legyőzöm akkor a nagyokat. Then I went home and talked to my wife, and I told her, if I work on the weekend, I can enlarge my productivity by approximately 40%, because on the weekend you can work a lot more, which means if you do it on the long term, the multiplicator will be even bigger, so it means in 1 year I can beat these big guys. És akkor megterveztem, feleségemnek azt ígértem, hogy bírd ki babám ezt a 3 évet, és királynőt csinálok belőled. And then I told to my wife, dear me, come along with me for 3 years, and I will make a queen of you. És akkor elkezdtem a munkát nagyon keményen. Then I started very hard on the business. 2,5 éven keresztül a 7 napján reggeltől estig dolgoztam. I was working for 2.5 years, 7 days a week. A második hónapban már 2000 eurót kerestem. My income in the second month was 2,000 euros. A harmadik hónapban 4000 eurót. On the third month it was 4,000 euros. Másfél év után átléptem a 10.000 eurós szintet. In 1.5 years I have reached the 10,000 euro level per month. És 2,5 év után a 28.000 eurós szintet is sikerült meg átlépni. And after 2.5 years I have reached 28,000 euros per month. De nem csak a pénzről szólt nekem ez az üzlet. But it's not only money the business was about. Én egy 12 000-es kisvárosból jöttem. I was born in a small town of 12,000 people only. Nekem nincsen diplomám, nem beszélek nyelvet, és életemben soha nem voltam sikeres. I don't have a graduation, a diploma. I don't speak languages. I was never successful. De ez az üzlet megmutatta, hogy én nekem is jár a siker, én nekem is jár a gazdagság, a siker és a pénz és a rivaldafény. But this business showed to me that I can reach success myself. I can be successful too. I can make big money myself. Azt is tudnotok kell, hogy mindig a magam feje után mentem, soha nem hallgattam az utasításokra, ezt ne kövessétek. You also have to know that I always decided and made my own decisions. I always went according my thoughts. I was never accepting any instructions. Don't do that. Az összes gödörbe beléptem, és az összes hibát elkövettem, amit multilevel marketingben el lehet követni. I made all the mistakes which you can make in multi-level marketing. All of them. De el kell, hogy mondjam nektek, hogy egy teljesen más ember lettem, rengeteget kaptam, utazásokat, élményeket, és nagyon gazdag lettem belül is. Tehát nem csak anyagilag, hanem tehát fejben is, lélekben is. Annyi élményt adott nekem ez a cég, hogy most már életformámmá vált, és életem végéig szeretném csinálni. But I also have to tell you that I have got a lot more than only big money. This company this kind of business gave a lot to me, also spiritually, also to my soul, also to my heart. I have made a lot of experiences, a lot of travels, I have met a lot of people. So it was a quite big growth, not only financially, but for me personally, internally also. Nagyon-nagyon sajnálom azokat az embereket, akik idő előtt feladják. I feel very sorry for those people who give up early. Mert aki a Wellstart feladja, az álmait adja fel. Because those who give up Wellstart give up their own dreams. Én csináltam ebből az üzletből 5 ambassadort. In this business I have made 5 ambassadors. Abból 4-et elcsábított másik cég. 4 of them were seduced by other companies. És 2 év alatt, and in 2 years,
olyan szinten zuhanó repülés lett az életük, their business, their own life was such a